az történik, hogy a jogos kollégák mondták, hogy teljesen érvénytelen a szavazás, hiszen valahogy úgy állították be a szavazógépet, hogy akkor is kell szavazni, hogy nincs olyan kártya, ami hát ennyi szóval felfedve. Nézzék, ott a kártyája. Itt a kártyája Rigg Lajosnak. Megnyomta a gombot, és villog a válasz. Tehát a táblán pedig látjuk, hogy három tartózkodás van, tehát azt jelenti, hogy kártya nélkül szavazhatnak a képviselők a mai választáson. Konkrétan technikai eszközökkel elkövetett csalás történik. Orbán úr, Kocsis úr, mit szólnak ahhoz, hogy elcsalták a szavazást? Most csalják el a szavazást. Kártya nélkül is lehet szavazni a gépi szavazáson. A elvileg név szerinti szavazáson kártya nélkül hogyan lehet szavazni? Orbán úr, figyeljen ide! Most 13 ezer ember néz most a szemébe éppen. Hogy gondolja, hogy a gépi szavazást elcsalják? Hogy lehet kártya nélkül szavazni? Hogy lehet, hogy a név szerinti szavazás nem lesz név szerinti, mert a kártya betétele nélkül érvényes szavazatot lehet leadni? Maguk konkrétan csalást követnek el technikai eszközökkel. A levezető elnök darálja azt a szöveget, mint a droid. Ez nem a levezető elnök felelőssége, ez a maguk politikai felelőssége. Hogy hol? Ezt a vitát, ezt nem kéne lefolytatni, fel kéne függeszteni ezt a komédiát. Most megvertük a vitézsakontot, mert akkor sem eltegyek. Pedig az eddigi törvénysértések semmik sem voltak ahhoz képest, hogy most konkrétan szavazásnál is csalást követnek el. Latorcai elnök úr, levezető elnök úr, csalás folyik, kártya nélkül is lehet szavazni. Maradj már! Rogán Antal játékos kedvében van. Latorcai úr, csalás történik, kártya nélkül érvényes szavazatot lehet leadni a mai napon. Technikai eszközökkel elkövetett csalás történik, ezért a levezető elnök felelős. Hiába játszotok itt bodyguardot Tónikám Gergőként, hiába a kártyájával tud csak szavazni a képviselő. A kártyájával szavaz a képviselő név szerinti szavazáson. Bejöttek a testőrök, ők is szavazhatnának? Hiányzik néhány fideszes voks, akkor beültettek random embereket? Ki tudja ezt ellenőrizni? Név szerinti szavazás kártya nélkül nem folyhat. Konkrétan választási csalást követtek el ebben a pillanatban is. Miért követnek el választási csalást itt az országgyűlésben? Orbán úr, miért követnek el választási csalást az országgyűlésben? Ez egy azonnali kérdés, ha úgy tetszik. Nem kell rá két perces válasz. Az a probléma, miniszterelnök úr, hogy az ellenzéki padsorokban nincs bedugva a képviselői kártya, és mégis lehet szavazni. Ez ugye nem megengedett. Ráadásul elég veszélyes is, hiszen valaki más megnyomhatja helyettem a gombot. Mi figyelünk. Orbán Viktor szerint nagyon vicces, hogy választási csalást követnek el az országgyűlési voksolásán a rabszolgatörvénynek. Azt hiszi, hogy ezzel el lehet fogadni, át lehet erőltetni három törvénysértés után egy szavazási csalással a rabszolgatörvényt. Hát mondom, hogy nem. Itt az ellenállás, itt van Varjú László. Konkrétan választás rendje elleni bűncselekményt valósítanak meg. Házelnök úr, maga szerint rendben van, hogy választási csalást követnek most itt a szavazáson? Kártya nélkül érvényes szavazatot lehet leadni. Maga a házelnöke, maga szerint az rendben van, hogy a kártya behelyezése nélkül lehet szavazni ezen a gépi voksoláson? Ez konkrét törvénysértés. Úgy lehet bárki számára szavazatot leadni, hogy nincs bent a képviselői kártya. Dokumentáltuk a csalást, maguk ezért bíróság elé fognak állni. Ezt a rabszolgatörvényt és a mai szavazásokon szereplő törvényeket nem lehet törvényesen elfogadni. Mi a válasza? Szerintem meg maga csalást követel, illetve asszisztál a csaláshoz házelnökként. Ez a maga szégyene, rá fog égni. Ezt fogják magára a történelemkönyvek feljegyezni. Nem az, hogy pózol a parlament.hu-nak a nyitólapján, hanem az, hogy egy szavazási csalást vezényeltek le a maga asszisztenciája mellett. Mikulásra egy kicsit elkéstem, csoki. Nagyon kedves, nagyon szellemes. Köszönöm szépen. Kiváló tréfa volt. Tehát magának ennyi egy választási csalás, hogy ad egy Mikulás csokit. Elképesztő. Elképesztő ez a cinizmus, elképesztő ez az arrogancia.
Kövér László a házelnök gond nélkül azt mondja, hogy nem zavarja, hogyha csalás folyik a házban, nem zavarja, hogyha törvénytelenül folyik a szavazás, nem zavarja, hogyha elektronikai eszközökkel hamisítják meg az országgyűlési szavazásnak az eredményét, és nem egy esetben, hanem a mai napon 150 esetben, nem zavarja, hogy házszabály ellenesen zárják le a vitát, hogy nem módosítják a napi rendet, de még szavazás sem hajlandók erről elrendelni, hogy az üléslevezetés az minden szabály ellenében történik, hanem azt mondja, hogy belefér a választási csalás is. Tehát akkor ezt dokumentáltuk, a bíróság a bizonyítékainknak jó hasznát fogja venni, és közben itt ellenzéki képviselők mutatják a kártyájukat, akkor még egyszer megmutatom én is, hogy miről van szó. Ez itt az én helyem. Ez itt az én képviselői igazolványom. Ezzel lehetne szavazni, és most anélkül, hogy be lenne dugva, nyomok egy tartózkodást, és ott villog a tartózkodás. Egy tartózkodó szavazat fenn van a táblán, az én voltam, miközben a kártyám itt volt végig a kezemben, nem pedig ebben a nyílásban, ahol neki lennie kéne. Kártya nélkül lehet szavazni, ez a gépi szavazás népszerinti szavazásnak minősül, tehát hogyha nem sikerült biztosítani a népszerinti szavazásnak a feltételeit, akkor törvénytelenül fogadják el mindazokat a törvényeket, amelyeket ma megszavaz az országgyűlés.